Petőfi Sándor, magyar vagyok. Magyar vagyok. Legszebb ország hazám az öt világrész nagy területén. Egy kis világ maga. Nincs annyi szám, ahány a szépség gazdag kebelén. Van rajta bérc, amely tekintetet vét a kaszpi tenger habjain is túl, és rónasága, mintha a föld végét keresné oly messze, messze nyúl. Magyar vagyok. Természetem komoly, mint hegedűink első hangjai. Ajkamra felferröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi képem, magas kedvemben sírva fakadok. De arcom víg a bánat idejében, mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltnak tengerén ahol szemem egekben nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet, bajnok nemzetem! Európa színpadán mi is játszottunk, és miénk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegé a föld kirántott karunk, mint villámot éjjel a gyerek. Magyar vagyok. Mi mostan a magyar? Holt dicsőség halvány kísértete fölföltűnik, slebúvik nagyhamar, ha vert az óra odva mélybe. Hogy hallgatunk? A második szomszédig alig, hogy küldjük életünk ne szét. Saját testvérinkik ránk készítik a gyász, s gyalázott fekete mezét. Magyar vagyok, és arcom szégyenben ég. Szégyenlenem kell, hogy magyar vagyok. Itt minálunk nem is hajnallik még, holott máshol már a nap ragyog de semmi kincsért, sírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet, mert szeretem, hőn szeretem, imádom gyalázatában is nemzetemet.